Good afternoon. My name is Eileen, and I am from the Eastern United States. Grateful to be on your meeting. Thank you so much. I feel honored to speak. Jó estét, Eileen vagyok, és a keleti partról tárcsáztam be Amerikából. Nagyon örülök, hogy itt lehetek veletek. Let us warmly welcome you, Eileen. We appreciate the time that you are spending with us tonight in the Tuesday evening shelter meeting with the Hungarian Fellows. Szeretettel köszöntünk, és köszönjük az időt, amit itt töltesz ma velünk a kedd esti Menedékben. The floor is yours. Thank you. I will start my story. I am a recovered compulsive overeater for today. I am not cured. Felépült kényszeres túlevő vagyok. A mai napon tünetmentesen felépülve, de nem kigyógyulva. I've always been a compulsive overeater. The pattern was established in early childhood. I stole from my family members. I stole food from them and other people as well. And that started happening around age 6. Kisgyermekkorom óta kényszeres túlevő vagyok, és ez a mintázat, ez a viselkedés már nagyon korán kialakult. Ételt csentem a családomtól, körülbelül már olyan 6 éves koromtól kezdve. That pattern of stealing food from people and trying to cover it up I spent so much time in my adult life driving to stores to try to replace everything that I had taken. És ez a viselkedési mintázat megmaradt felnőtt koromra is. Oly sokszor előfordult, hogy mindazt az ételt, amit elfogyasztottam, titokban próbáltam pótolni a boltba való elautózással. By the time that I had reached high school, about age 16, I knew that there was something wrong, but I did not understand my behavior. Mire elértem a középiskolás kort, nagyjából ilyen 16 éves lehettem, amikor már tudtam, hogy valami baj van velem, de nem igazán tudtam megmagyarázni ezt a viselkedést. My belief at the time was that something outside of myself would fix this problem. I was always setting goals such as, I'll go to college and then the problem won't exist anymore. Or, I would graduate from college or get a career or get a dog. Even getting a dog I thought would solve the problem. Mindig külső körülményekhez kötöttem azt, hogy majd rendbe hozzák nekem ezt a problémát. Olyan célokat tűztem ki, mint például, hogyha bejutok az egyetemre, akkor majd rendbe jön, vagy ha lediplomázom, akkor majd rendbe jön, hogyha végre elindul a karrierem, vagy ha lesz egy kutyám, még egy kutyához is kötöttem ennek a problémának a megoldását. I also turned to relationships for the problem to be solved, and as well as compulsive working. I thought that if I was constantly on the go and always working, that was going to fix it because I wouldn't have time to overeat. Aztán ezen kívül még különböző emberi kapcsolatokat is használtam arra, hogy ha majd ezek megoldják a problémát, illetve az eltúlzott munkát, azt is túlzásba vittem, és úgy gondoltam, hogy ha karrier céljaimért dolgozom, akkor majd nem lesz elég időm arra, hogy kényszeresen egyek. Whenever I was found out, the people that I stole food from would discover that I had stolen food from them, and it was very embarrassing and humiliating. And I thought that being embarrassed was going to fix it, that I wouldn't do it again. Valahányszor lebuktam azok előtt, akiktől ételt loptam, vagy ételt csentem, borzasztóan kínosan éreztem magam, és azt gondoltam, hogy talán majd ez a szégyen megoldja ezt a problémát egyszer csak. I always told myself that I would never overeat again. So when it happened, it was always that promise of I'm never doing this again, but it never worked. És ahányszor túlettem, utána mindannyiszor megígértem magamnak, hogy soha többet nem fogok túlenni, és meg voltam róla győződve, hogy ez így is lesz, de mégsem működött soha. I came to OA in 1989, and I've never left the program. I was introduced to the big book at that time for the first time.
1989-ben jöttem be az OA-ba, és azóta nem hagytam el a programot és az OA-t, és nagyjából ez időtájt lett nekem megmutatva a nagykönyv. In the big book of Alcoholics Anonymous, there's a quote I would like to share because it is so true for me. It was so true for me in my disease. Az Anonim Alkoholisták nagykönyvéből szeretnék most idézni, mert nagyon-nagyon igaznak találom magamra és az én betegségemre. I learned that we are unable at certain times to bring into our consciousness with sufficient force the memory of the suffering and humiliation of even a week or a month ago. We are without defense against the first drink or bite. Ez a 23. oldalon van ez az üzenet, vagyis ez az idézet. Tény, hogy a legtöbb alkoholista még nem tisztázott okból elveszíti döntési képességét az ivással kapcsolatban. Úgynevezett akaraterőnk gyakorlatilag megszűnik létezni, néha már képtelenek vagyunk élénken felidézni a fájdalmas megaláztatásokat, melyekben akár egy héttel vagy egy hónappal korábban részünk volt. So I learned that I have a disease, a problem of mind and body. Rá kellett hát jönnöm, hogy ez egy olyan betegség, amely mind az elmémet, mind a testemet érinti. It means that lack of power is my problem and not a lack of willingness. I thought it was about I didn't have willingness. Korábban azt gondoltam, hogy nincs elég hajlandóságom, és hogy az az én problémám, de rá kellett jönnöm, hogy nincs elég erőm. Ez az én igazi problémám, az erő hiánya. Let's see. In the meetings, the big book was not read the way it is today. The way my sponsor encouraged me to read 2 pages of the big book every day, and that was how we did it. But it was very hard for me to grasp the big book concepts that way. Lássuk csak, hogy is volt. Annak idején mi nem úgy olvastuk még a nagykönyvet, ahogy most. A szponzorom azt kérte tőlem, hogy naponta 2 oldalt olvassak belőle, és így 2 oldalanként dolgoztuk fel, de úgy érzem, hogy nem tudtam igazán megragadni így a lényeget. I did not understand how the concepts presented in the big book were applied to me as a compulsive overeater. And the other obstacle was the use of the words he and him as reference to God. I had a real problem with that. Az egyik nagy gondom az volt, hogy azt a koncepciót, ami ebben a könyvben le van írva, nem tudtam magamra alkalmazni, mint kényszeres túlevőre. A másik pedig, ami nagyon elakasztott engem, az az, hogy Istenre mindig hívneműként volt hivatkozva az egész könyvön keresztül. However, I did become entirely abstinent with the help of something called Gray Sheet, which was OA endorsed a food plan in the 80s called Gray Sheet, and I became abstinent using that food plan, actually. Ennek ellenére teljesen abstinenssé tudtam válni egy olyan dokumentum segítségével, amit akkoriban szürke lapnak hívtunk. Ez a 80-as években volt használatos, tulajdonképpen egy étkezési terv volt, amit az OA-ban általánosan mindenki használt. At the time that I obtained that abstinence, that was a roughly 1 to 2 months in the program, and I went to a 12-step retreat where I did all of the steps in about 3 weeks. We started over the weekend, and then I finished them in 3 weeks. Tulajdonképpen úgy emlékszem, hogy 1-2 hónapja voltam a programban, amikor abstinenssé váltam, és utána elmentem egy 3 hetes lépés elvonulásra, és tulajdonképpen ez alatt a 3 hét alatt befejeztem a 12 lépést. After that, I remained abstinent for 3 years. And I think what happened was that there was really no discussion about step 10, 11, and 12 and the importance of that. And so I wasn't practicing that regularly. I mean, that might have happened. That might have been talked about at the retreat, but I did not hear it. Ezután, az elvonulás után én 3 évig abstinens voltam,
Viszont a 10-es, 11-es, 12-es lépésnek a napi gyakorlásáról valahogy nem esett szó ez alatt a 3, és ennek a fontosságáról nem esett szó ez alatt a 3 hét alatt, illetve lehet, hogy esett róla szó, de valahogy, ha hallottam is, nem jutott el az agyamig. So what happened with me was that I got into OA and I was a couple of pounds overweight, and I ended up losing almost 40 pounds, and then I started to get very high off of that weight loss and started restricting. So I went back into the disease by restricting after 3 years. Amikor az OA-ba jöttem, akkor néhány kiló felesleg volt csak rajtam, és ezek alatt az abszinens évek alatt körülbelül olyan 20 kilót fogytam, és elkezdtem korlátozni az ételbevitelemet, és ettől kaptam azt a megkönnyebbült érzést, amit korábban az ételtől. I struggled for 8 years with restriction and being underweight. És ezután 8 évig küzdöttem ezzel az ételbevitel korlátozásával, és hogy súlyosan alultáplált és túlsovány voltam. So about 8 years later, I got back to a normal weight. However, I struggled with abstinence. I struggled with maintaining abstinence for consistently, actually. És ezután a 8 év után végül visszanyertem az egészséges testsúlyomat, viszont ekkortól pedig azzal küzdöttem, hogy nem tudtam következetesen hosszabb ideig megtartani az abstinenciámat. The sponsors that I subsequently had would assign a food plan to me. So every time I changed sponsors, I would get a new food plan. And the problem, I think, was that I think really what happened was after that retreat, or sometime around 1991, the big book was pretty much abandoned by local meetings. Ezután pedig az történt velem, hogy ahányszor szponzort váltottam, mindig egy új étkezési tervet adott nekem a szponzorom, amiről azt kérte, hogy én azt kövessem. És most ugye az 1991 környékén járunk, és erre az időre valahogy az anonim alkoholisták nagykönyve úgy kikopott az gyűlésekről. So, what I see that happened is that the OA 12 and 12 came to be more of an emphasis of literature instead of the big book. The big book was kind of abandoned, and we didn't use it anymore at our meetings. And I think that was maybe partly why I had such a struggle. That is my feeling. Úgy érzem, hogy az a tény, hogy az anonim alkoholisták nagykönyve háttérbe szorult, illetve aztán már egyáltalán nem volt használatban az gyűléseken, problematikus volt számomra, és hozzájárult ahhoz, hogy nem tudtam abstinens maradni, és akkoriban az OA-nak a 12 lépés, 12 hagyomány könyve lett egy nagyon hangsúlyos és gyakran használt irodalom körünkben. So I believe in my heart, actually, that we lost the message, because I think that the literature in the big book, it presents concepts that are really paramount to recovery, and I think that it gets diluted in the other literature. I don't want to speak against the OA literature, but I just think it's not really there, at least the message that I needed. Ha igazán a szívemben nézek, akkor úgy gondolom, hogy az nagykönyv üzenete valahogy úgy felhígult az OA-ban. Semmiképp nem szeretném lekicsinyelni az OA irodalmat, de mégis azok az üzenetek, amiket az nagykönyv tartalmaz, és számomra annyira fontosak, azok valahogy eltűntek a gyűlésekről. So actually, in all, I struggled 24 years. So for the next 24 years, I spent struggling with periods of abstinence followed by overeating. And I felt that overeating healthy food was okay, as long as it wasn't sugar and flour. I thought, oh, this is okay, no big deal. És az ezt követő 24 éven keresztül küzdöttem a túlevéssel és az abstinenciával. Ezek az időszakok váltották egymást, és olyankor, amikor nem voltam abstinens,
én bizony egészséges ételekből is túlettem, mert úgy voltam vele, hogy amíg nem liszt, nem cukor, akkor hát lehet enni, miért is ne. You know, the mind is really incredible about how it tries to fool you into thinking you're abstinent. I always would think, oh, I can get right back on this food plan, no big deal. And I was able to do that. And part of my mind would say, well, you're not that bad, you're a normal weight, so it's okay. Egészen elképesztő, hogy az elmém, az agyam mennyire át tud verni engem, és elhitette velem, hogy én abstinens vagyok. És mindig azt hajtogatta, hogy semmi gond, vissza tudsz te térni a normális étkezésre, nincs itt semmi probléma. So what I had learned when I did recover was that I was uncomfortable in abstinence. I was unable to tolerate abstinence. És amikor végre felépültem, akkor jöttem arra rá, hogy mindvégig, amikor sikerült itt azelőtt abstinensnek lennem, nem éreztem jól magam, nem voltam jól. So in 2016, which was 7 years ago, I decided I was quitting OA because it wasn't working. Szóval 2016-ban arra a döntésre jutottam, hogy otthagyom az OA-t, mert hogy egész egyszerűen nem működik. I found a meeting called A Vision for You in 2016 through a friend in the program. Ebben az évben, 2016-ban találtam egy olyan gyűlést, aminek az volt az angol neve, hogy Vision for You. Ez a nagykönyvnek az utolsó fejezet címe, magyarul úgy hangzik, hogy a kilátásokról. That meeting changed everything in my life. És ez a gyűlés mindent megváltoztatott az életemben. I learned about the spiritual awakening that is the result of the steps done with entire abstinence. Itt hallottam arról a spirituális ébredésről, ami a teljes abstinenciában elvégzett 12 lépésnek az eredménye. Here comes the quote, that the spiritual awakening is defined as the psychic change sufficient to overcome alcoholism. It is a change in my thinking and reacting to life, actually. És akkor itt szeretnék ismét idézni a 2. függelék, a spirituális élmény, a személyiségváltozás, mely szükséges az alkoholizmusból való felépüléshez, sokféle formában nyilvánul meg. És az én életemben egészen megváltoztatta a világlátásomat és a hozzáállásomat a dolgokhoz, ez a változás. I took the first sponsor who called me back, and I did everything that was asked from me because I was completely desperate by that point after struggling so many years. Ennyi év gyötrődés és kínlódás után teljesen kétségbeesett voltam, így hát az első szponzort, aki elvállalt, azzal az együttműködésre én is igent mondtam és belevágtam. At that time, I had quite a challenge because I had just changed careers and I had moved in with my now husband, and I had never lived with anyone before, and that was a real challenge, trying to do that and focus on this program of recovery and make it first priority. Az életemnek ez az időszaka egyéb vonatkozásokban is kihívásokkal teli volt. Akkor voltam épp egy karrierváltás kellős közepén, illetve akkor költöztem össze azzal a férfival, aki később a férjem lett. Úgyhogy igen nehéz volt ezt a sok fontos változást összeegyeztetni az életemben. I made the program my highest priority, actually. Because, I just felt that I wanted this more than anything, actually. És magát a programot tettem az összes változás közül az első helyre, mert rájöttem arra, hogy ezt jobban akarom, mint bármi mást. The first thing I had to deal with was to identify the trigger foods which caused the phenomenon of craving. I was in denial about that because there were certain foods that I didn't want to give up, but had to. Az első nagy feladat, aminek neki kellett vágnom, az a sóvárogtató ételeimnek az azonosítása, és ez nagyon-nagyon fontos volt, hiszen ezek voltak azok az ételek, amiket teljesen el kellett hagynom az étrendemből.
So I also had to tell her what my compulsive eating behaviors were, as well as come up with a definition of abstinence for myself. Ezen kívül a szponzorommal meg kellett osztanom, hogy milyen kényszeres evési magatartás formáim voltak, hiszen az abstinenciának az is része, hogy ezekkel is felhagy az ember. My sponsor had me see a nutritionist. I had seen many nutritionists during my years in OA, but I was not able to follow the food plan on my own, anyway. Szintén elvárta tőlem, hogy egy dietetikussal konzultáljak, és az ő által elkészített étrendet kövessem. Korábban én beszéltem már az OA-s éveim alatt dietetikusokkal, de sohasem voltam képes követni az általuk adott étkezési tervet. My sponsor and I read the big book together, and that made a huge difference rather than just reading it on my own and not discussing it at all. I think that made such a big difference. And I went through this 12 steps very quickly with entire abstinence. Nagyon nagy különbség volt a nagykönyv feldolgozásában a korábbiakhoz képest abban, hogy a szponzorommal együtt olvastuk, és együtt beszéltük meg a könyvet. Korábban csak olvasni kellett, és nem volt kivel megbeszélni, illetve teljes abstinenciában olvastam végig a könyvet, és mentem végig a lépéseken is. So my sponsor told me that, when I got through the steps, it was imperative that I practice 10, 11, and 12 daily to enlarge my spiritual life. That was very important because that's what I'd missed the first time around. És azt is tudatosította bennem nagyon-nagyon hangsúlyosan, hogy miután befejeztem a lépéseket, a 10-es, 11-es, 12-es lépést napi szinten gyakorolnom kell, hogy elmélyítsem a spirituális életemet. Korábban ez teljesen elkerült a figyelmemet, és nem így csináltam. Here's an example of one of the concepts in the big book that was very helpful, which I had never heard before in OA, was that resentment is the number one offender, quote. És akkor hadd mondjak itt egy példát arra, hogy milyen fontos üzenetek siklottak el, vagy üzenetek fölött siklott el korábban a figyelmem. És akkor itt egy újabb idézet, 61. oldal, a legfőbb vétkes a neheztelés volt. Több alkoholistát tesz tönkre, mint bármi más. Whenever I harbored resentment, it always drove overeating every single time. And, you hear people in OA say, quote, I ate at people. Rájöttem arra, hogy minden neheztelés, amit dédelgetek, kivétel nélkül, újra és újra megetett. És van itt az OA-ban egy olyan üzenet, hogy eszem az emberekre. Haragszom helyett behelyettesítve, hogy eszem az emberekre. Fear was also a major problem for me. Fear drove my overeating as well as indecision. When I was undecided, my belief was that, well, if I eat something, I'll be able to make a decision. Két másik dolog is volt, ami rendszeresen megetetett engem, az egyik a félelem, a másik pedig a döntésképtelenség. És abban a tévhitben ringattam magam, hogyha eszem, akkor majd meg tudom hozni azt a döntést, amit amúgy nem. These are just beliefs I had, and I tried to solve them with self-reliance, which never worked for me. Ezek tehát olyan tévhitek voltak, és olyan problémák, amelyeket saját véges képességeimre támaszkodva próbáltam megoldani, de hát reménytelen volt. 2 weeks ago, I celebrated 7 years of entire abstinence, which is a miracle. 2 héttel ezelőtt ünnepeltem a 7 éves születésnapomat, ami teljes fekete-fehér abszinencia itt az OA-ban. És ez egy csoda. This is such a miracle, especially because I always believed I had to control my external environment in order to stay abstinent. And that is not the case today. I live with my husband, and that's one of the miracles of the program, was getting married, because I didn't think I could do that. Itt sokáig azt gondoltam, hogy a külső körülményeket kell befolyásolnom és kontrollálnom ahhoz, hogy megőrizzem az abszinenciámat, de ez nincs így.
Később aztán összeházasodtunk a férjemmel, és sorry, could you repeat what you said about marrying him? I lost my train of thoughts. Sorry. Part of my recovery, I guess one of the miracles of my recovery is getting married 3 years ago. It's just, I never thought that could happen. And being able to live with my husband without eating his food, that is amazing. That's, anyway. Maga az a tény, hogy 3 évvel ezelőtt végre hozzámentem ehhez a férfihez, összeházasodtunk, és belemertem vágni, ez is a felépülésemnek az egyik csodája, és hogy nem kell lennem abból az ételből, amit ő eszik. So, today I go to any length to protect my abstinence. I follow a food plan. I don't make any changes unless I talk with someone, because, abstinence is sacred. It's a gift, and I just want to keep the gift. So. A mostani hozzáállásom az az, hogy bármire hajlandó vagyok azért, hogy megőrizzem az abstinenciámat. Minden áron ragaszkodom az étkezési tervemhez, és soha nem változtatok rajta anélkül, hogy valakivel meg ne beszélném. Az étkezési tervem egy ajándék, és számomra szent. I actively practice 10, 11, and 12. Those steps are so important in my life. The meditation is just, it's the most important thing. Aktívan minden nap gyakorlom a 10-es, 11-es és 12-es lépést. A meditáció nagyon-nagyon fontos része az életemnek, hihetetlenül fontos. The other very important thing is practicing an inventory every day. I have to continue to take that inventory, and I bring those character defects to my higher power, because that's the only way I can really change. És nagyon fontos számomra még a napi leltár, mert ezek azok a dolgok, amikor a leltárat a felsőbb erőm elé viszem. And it's a 5-minute warning for you. Okay, thank you. So I just want to talk about that step 10. That step restores my sanity, because, the way I look at the step, I mean, the way I look at my disease is that, I get out of what's the word? Get out of kilter. I don't. I have to get back to connection with my higher power, and I do get resentful still. 10-es lépés, és annak a gyakorlásának a fontosságát azért akarom hangsúlyozni, mert bizony még most is, mai napig felbukkannak neheztelések bennem, és ezekkel valamit kezdenem kell. I am continually looking for restless, irritable discontent. I have to constantly look at my character defects, because they do make my life unmanageable. És amire nagyon-nagyon figyelek, hogy felbukkan-e az, hogy ingerlékenynek, nyugtalannak, elégedetlennek érzem magam, illetve nagyon figyelek a jellemhibáimra, hogy amikor ezek felbukkannak, azokkal mindenképpen kezdek valamit. And I want to say, one of my practices is I write letters to my higher power. I also pray. I like to use my own words and write my prayers out. That's been very effective, especially when I have fear. És azt is meg szeretném osztani, hogy napi szinten írok leveleket a felsőbb erőmnek. Számomra ez egy nagyon nagy segítség, illetve saját imákat írok az élethelyzeteimre, különösen a félelmekkel kapcsolatban. So I'm going to end there, and I just want to thank everyone for listening and being here and inviting me. És akkor itt be is fejezem. Nagyon-nagyon köszönöm a figyelmet, és hogy meghallgattatok.